8 évtizeddel ezelőtt, 1944. január 13-án a salgótarjáni acélgyári Levente egylet fiatal síelői elindultak, hogy meghódítsák Máramaros talán legszebb hegységét, a keleti Kárpátok legmagasabb vonulatát. A 2303 méteres csúcs, amelyet ma Nagy Pietrosznak hívnak, számukra azonban nem egy nagyszerű sportteljesítmény, hanem egy máig fájó tragédia helyszínévé vált. A váratlanul lezúduló lavina vastag hórétege alatt holtan maradt a síjárőr csapat 15 tagja. Csupán egy ember érte túl a szerencsétlenséget. Az áldozatokra emlékeztek pénteken a régi központi temetőben. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Salgótarján megyei jogú város önkormányzata nevében köszöntöm Önöket mai megemlékezésünkön. 1944. január 13-án a salgótarjáni acélgyári Levente egylet fiatal síelői elindultak, hogy meghódítsák Nagy Pietrosz csúcsát. Vállalkozásuk azonban tragédiába torkollott. 15-en vesztették életüket a radnai havasokban. Rájuk emlékezünk ma. Most tisztelettel felkérem dr. Huszár Máté urat, Salgótarján megyei jogú város alpolgármesterét, hogy ossza meg velünk emlékező gondolatait. Havasok világa, mély fönséges, mély gyönyörűséges a te országod. Hóval borított ormaid között, mi jól esik a járkálás, szikláid tövében a megpihenés. Kopár, fű nélküli, nehezen járható vidéket zord, vad, s éppen ezért oly fönséges. Az irtóztató mély, tökéletes csönd, mely itt fennhonol, hova még a madár is alig jár föl, oly kevéssé zavartatik meg. Elfogódottá, remegővé teszi ez a csend az itt járó halandót. És mégis, oly beszédes, oly hangos itt minden. Csak érteni kell a havasok világának nyelvét. Csak azt tud igazán gyönyörködni, aki meghallja a sziklák beszédét, megérti suttogásait. Írta Varga Lajos 1911-ben, a Radnai Havasokban című írásában. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, tisztelt megemlékezők, kedves salgótarjániak! Bizonyára osztották Varga Lajos gondolatait és érzéseit azok a salgótarjáni leventék is, akik éppen 80 évvel ezelőtt harmadszor vágtak neki, hogy meghódítsák Máramaros talán legszebb hegységét, a keleti Kárpátok legmagasabb vonulatát. Borsa város közelében, a nagy szamos völgye felé magasodó 2303 méteres csúcs, amelyet ma Nagy Pietrosznak, vagy más néven Köves Havasnak is hívnak, azonban számunkra nem egy nagyszerű sportteljesítmény, hanem egy máig fájó tragédia helyszínévé vált. 1944. január 13-án a salgótarjáni acélgyári Levente egylet síelői a csúcs meghódításával egy országosan is figyelmet érdemlő teljesítményre készültek. Bátrak voltak, talán kicsit vakmerőek is, mint minden fiatal. De felkészült sportemberekként már kétszer sikerült legyőzniük a természet erőit. A harmadik expedíció azonban tragédiába torkollott. A radnai havasokban, a mosolygótó több száz méteres sziklafalakkal bezárt katlanában a váratlanul lezúduló lavina összepréselődő, vastag hórétege alatt holtan maradt a síjárőrcsapat 15 tagja. Az egész országot megrendítette a drámai esemény, amely azóta is a magyar sporttörténet legnagyobb tragédiája. Parány az ember, de küzdésben néki, mi volna gát és mi volna magas. Állt az egykori gyászjelentésen, amely a várost értesítette a lavina szerencsétlenségben elhunytak temetéséről. Az áldozatokat ugyan később a Honvédelmi Minisztérium hősi halottá nyilvánította, mégis hosszú évekig hallgatás és csendövezte a tragédiát. Sok-sok évig csak a hozzátartozók, barátok és ismerősök emlékezhettek meg róluk, akikben a gyász mind a mai napig él. Ezt magam is megtapasztaltam, hiszen családunk tagja volt a lavinaomlás áldozatául esett Huszár Béla, Levente ifjú vezető. A hosszú, kényszerű hallgatás után egyre szélesebb kört ért el a megemlékezés. Az 50. évfordulón, 1994. január 13-án volt az első hivatalos városi emlékünnepség.
2003-ban pedig emlékbizottság alakult, és elindult az első expedíció. A lokálpatrióta csapat emlékoszlopot helyezett el a Mosolygótónál. Ez azóta a salgótarjániak zarándokhelyévé vált, hiszen nyaranta rendszeresen emléktúrák indulnak a leventék tiszteletére. A tragédia 75. évfordulója alkalmából 2019-ben önkormányzatunk az idők során leromlott állagúvá vált emlékoszlop helyére új kopjafát, valamint emléktáblát helyezett el. Az itt álló, az áldozatok sírjainak közvetlen közelében található emléktábla avatására 2004. januárjában került sor. Az elmúlt két évtizedben az emléktábla fából készült tartófala erősen amortizálódott. Ezért önkormányzatunk a sportküldetésük teljesítése közben áldozatul esett síjárőrcsapat tagjainak tiszteletére a 80. évforduló alkalmából felújítatta a tartófalat, hogy a jövőben is méltó helyet biztosítsunk a megemlékezéseknek. A salgótarjáni központi temetőben járók mindjárt az első sor elején 12 egymás mellett sorakozó sírt látnak, amelyek alatt 18-23 éves fiatalok nyugszanak. Minden helybeli, idősebb, fiatalabb egyaránt tudja, kik pihennek itt. Így indul Vertik József, a Fehér csúcs ostroma című 1990-ben megjelent írása. Az utódok felelőssége, a mi kötelességünk, hogy ez így is maradjon. Ahogy a múltban, ugye a jelenben és a jövőben is minden salgótarjáni tudja, kiknek a nyughelye található itt. Hiszen a 8 évtizeddel ezelőtt megtörtént drámai esemény kitörölhetetlen fejezete a város múltjának. Az erről való megemlékezés a gyökerekhez vezeti vissza az utódokat, és része kell, hogy legyen szűkebb és tágabb szülőföldünkhöz való őszinte, mély kötődésnek is. Kegyelettel őrizzük meg együtt a lavinaomlás áldozatainak emlékét. Köszönöm megtisztelő figyelmüket! Köszönjük, alpolgármester úr! Most tisztelettel felkérem Németh Juditot, a salgótarjáni református egyházközség lelkészét, hogy mondjon imát a szerencsétlenül járt salgótarjáni sportolók üdvösségéért. Kedves emlékező testvéreim, figyeljünk, mint ahogy szoktunk is, Isten igéjére, a János evangélium a 16. részének 33. verséből. E világon nyomorúságotok van, de bízzatok, én legyőztem a világot, mondja Jézus Krisztus. Sok évtizede, 8 évtizede próbáljuk felfogni, próbáljuk értelmezni, megérteni, elfogadni a lavina szerencsétlenség tragédiáját. Hiszen Salgótarján ifjait veszítette el azon a tragikus napon. Minden áldozat előtt ott állt az élet. Volt, aki kicsi lánykáját hagyta itt édesapa nélkül, volt, aki meg sem ismerhette gyermekét, volt, aki szerelmétől búcsúzott el az induláskor, volt, aki családját hagyta magára. Kiáltanánk Istenhez a miértjeinket, keresnénk nála ígéretet, hogy ilyen nem történhet meg máskor, hogy a sportolók ott lejjék halálukat sportolásuk színhelyén. Azonban Krisztus nem ígérte ezt. Nem ígérte azt nekünk, hogy tragédiáktól, fájdalmaktól mentes lesz az életünk. A mi Urunk igaz és szent. Ajkán nincsen és benne sincsen semmi, ami hamis, ami hazug lenne. És ő azt mondja tanítványainak, hogy e világon nyomorúságotok van. Ezt tapasztaljuk mindannyian. Fájdalmakat élünk, értetlenül nézzünk történésekre,
milyen sok szív hordozta ezt a fájdalmat, ami 1944. január 13-án történt, és mennyi szív hordoz azóta is fájdalmakat. Autóbaleset áldozatainak hozzátartozói, bűncselekmények áldozatainak hozzátartozói, sok-sok haláleset, amelyet egy pillanat alatt, amely egy pillanat alatt elvág kapcsolatokat, és mély fájdalommal, feldolgozhatatlan fájdalommal tölti el a hozzátartozókat. E világon nyomorúságotok van, ennek az igazát ismerjük és elfogadjuk. Jézus azonban folytatja, de bízzatok, én legyőztem a világot, sok nyomorúságot okoz nekünk, a hirtelen haláleseteknél okokat keresni, bűnösöket találni, olykor még talán van, aki meg is akarná bosszulni valakin a fájdalmat, mert nem tud megnyugodni a lélek. Jézus győzelmét is meg kell látnunk, amely e világba megbocsátást hoz, amely ebbe a világba békességet hoz. És erre ígéretünk van. Az én békességemet adom nektek. Nem úgy, ahogy ez a világ adja. Ilyen pillanatnyi, ilyen gyorsan múló békességet, hanem igazi békességet. Egyedül ő tud adni. És aki ő hozzá megy a békesség fejedelméhez, abban nem növekszik a fájdalom, nem adja át a helyét mindenféle más érzéseknek, hanem nyugvó pontra jut benne a fájdalom, és vigasztalást talál. Jézus legyőzte a világot, legyőzte szeretetével, hogy szeretetünkkel mi is győzni tudjunk fájdalmaink közepette, és gyógyulást találjunk lelkünknek, fohászkodjunk. Urunk Istenünk, kérünk, hogy add a te békességedet nekünk. Add azt a békességet, amely visszatekint, amely nem felejt, amely őrzi az emléket, de amely te rád néz, aki legyőzted a világot, azzal a szeretettel, amely életet adott értünk. Légy áldott ezért. Amen. Mondjuk el együtt, testvéreim, az Úr Jézus Krisztustól tanult imádságot. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma, s bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen. Köszönjük szépen, lelkész asszony! Tisztelt hölgyeim és uraim, megemlékezésünk koszorúzással folytatódik.